Egy ENSZ felmérés szerint az évszázad végére az ivóvíz drágább lehet az aranynál. Bár a föld felületének kétharmadát víz borítja, az élethez elengedhetetlen édesvíz már ma is sokfelé kevés az ott élőknek. Erre hívták fel a figyelmet országszerte az egyszerre egy időben csapvizet fogyasztó legtöbb ember Guinness rekord kísérlettel. Ez a 3 iskolás lány a Guinness kísérlet előtt ivott, azért, mert aztán órára kellett menniük. Azt akarták megmutatni, hogy Szegeden az Öreg Hölgy, vagyis a víztorony lábánál folyik az ország egyik legfinomabb vize. Mélyen lévő vízzáró rétegekből hozzuk ezt a felszínre. Ez a vízzáró réteg, ez kb. 10 000 évvel ezelőtt záródott le, tehát szennyeződésektől mentes tiszta víz az, amit mi a felszínre hozunk és eljutatunk a fogyasztóinkhoz. Nem természetes ez a kép a világ minden táján. Az emberi fogyasztásra alkalmas édesvíz ugyanis a föld vízkészletének csupán 2,5%-a. Bolygónk lakosságának 2/3 már ma sem jut egészséges ivóvízhez. Egy kicsit jobban odafigyelnénk arra, hogy mennyi vizet használunk el különböző dolgokra, akkor nagymértékben befolyásolhatni tudnánk a jövőnket, azt, hogy mennyit iszunk, milyen vízbet, miből állítjuk elő az édesvizet, és hogy mennyire pazaroljuk el azokat a vizeket. A szegedi víztorony előtti téren a vezetékes vízellátás napján a tavaly megkezdett országos csapvíz kampány folytatódott. Szakemberek szerint ugyanis a csapvíztől nem kell tartani, hiszen az egyik legszigorúbban ellenőrzött fogyasztási cikk. Ezért is vannak ezek a rendezvények, hogy még jobban vigyázzunk rá, és minden ember tudatosan figyeljen arra, hogy a gyerekeinknek és az unokáinknak szintén legyen. Magyarország 1992 óta szerepel a vízhiányos országok listáján. Előrejelzések szerint, ha nem takarékoskodunk a vízzel, 2050-re az ország félsivatagossá válhat. Nem vigyáznak az emberek a vízre. Szerintem jobban kéne takarékoskodni, amíg itt Európában meg Ázsiában az emberek fogyasztják a vizet, addig Afrikában szomjaznak. Szegeden 1842-en emelték magasba egyszerre a csapvizes poharat.